A fontos pont, más néven POI felviteléhez kattintsunk a fontos pont főre. Az alábbi lista a már korábban elmentett fontos pontokat jelöli. Most azonban mi is vigyünk fel egy újabb fontos pontot. Ehhez először válasszuk ki a térképen azt a helyet, amelyről fontos pontot kívánunk készíteni. Ezt követően a plusz kör jelre kattintva alakíthatjuk ki saját kör alakú fontos pontunkat. Amennyiben a kör közepén lévő piros ikont mozgatjuk, akkor a kör pozícióját választhatjuk ki. Ha viszont a kör szélén lévő pont helyzetén változtatunk, akkor a kör sugarát módosítjuk. A másik lehetőség a plusz sokszög ikon, amellyel elsősorban mezőgazdasági területeket adhatunk meg fontos pontként. Ekkor egyszerűen koppintsunk a térképen azokra a pontokra, amelyekkel körül akarjuk határolni az adott területet. Természetesen ebben az esetben is tovább húzhatóak az egyes pontok. Amennyiben törölni akarunk egy adott pontot, csak kattintsunk rá újra. Ha már meghatároztuk a fontos pont területét, nevezzük el, majd kattintsunk a mentéshez a lemez ikonra. Arra is van lehetőségünk, hogy módosítsunk egy már korábban felvitt fontos pontot. Ehhez kétszer kell kattintanunk a fontos pont nevére. Ekkor átnevezhetjük, helyzetét és méretét a tanult módon módosíthatjuk, ha pedig teljesen törölni akarjuk, egyszerűen töröljük ki a nevét, majd válasszuk újra a mentés gombot. Ha mégsem szeretnénk módosítani, kattintsunk a visszanyírra. Cégenként a fontos pont színét is módosíthatjuk. Ehhez csupán a cég sávjában található színes mezőre kell kattintanunk. A szín kiválasztása után válasszuk a mentés ikont. A menetlevélből ismert sárga nyíra kattintva jeleníthetjük meg, vagy rejthetjük el a teljes listát.